Kellemes délutánt kívánok mindenkinek, ez az Andrews City Live szokásos szerdai tartalma, a szerdai szimulációk, ahol most a Mad Tower Tycoonnal fogunk játszani. Eddig 3 részt láthattatok belőle, ahol minden alkalommal egy-egy újabb csillagot sikerült elérni ennek a hatalmas toronyháznak az építése során. A mai alkalommal pedig még nagyobbra fogjuk építeni ezt a toronyházat. Ennek a résznek az a célja, hogy elérjük a 4 csillagot. Tartsatok velem! Jelen pillanatban pedig már több mint a 30. emeletig tudtunk fölfele terjeszkedni. A 4 csillagos minősítéshez el kell érnünk a 400 presztist, ami már megvan, valamint az 1100 látogatót egyidejűleg, és ez sincsen már olyan messze, úgyhogy még az is lehet, hogy hamarabb sikerül ezt teljesíteni, mint én azt gondolnám. Eddig átlagosan 1-1,5 óra játék volt egy-egy újabb csillagot elérni. De akkor nézzünk először egy fejlesztést. Ez, hogy minden szobát 5%-kal gyorsabban tudnak kiadni, ez nekünk jó lehet, és akkor szeretne üzleteket, megint a játék, méghozzá pici üzleteket, szerintem én elhelyezem ide a kaszinó mellé, itt lesz elegendően nagy forgalma, ide pedig jöhet akkor némi dekoráció, kis asztalka, meg egy kis festmény is. Illetve van nekünk itt egy szállodai részlegünk, akik még mindig panaszkodnak a zajról, de gyanítom, hogy csak azok a szállodai szobák panaszkodnak róla, amelyek egymás mellett vannak. Tehát ezek az egymás közelségét sem szeretik, és itt pedig, mint hogyha nem lenne rendesen kitakarítva, akkor ezt úgy fogjuk tudni megoldani, hogy ide is kerülni fog egy maintenance room, illetve talán egy szemétledobó sem ártana, de a maintenance room a fontosabb. Hogy karban tudják tartani az épületet. Már jön is a bácsi. Mondjuk ez még nem az új karbantartó miatt, de az sem árt, hogyha közelben lesz. Ezt a szobát innét ki tudjuk pöckölni. Ide beépítem a dekorációkat. Így már nem fogják egymást zavarni. Igazából nem tolom túl. Csak ilyen nagyon egyszerűen, bár akár ilyen kis pávafát is lehet oda rakni, bár eléggé fonnyat, szegényke. De hát a célnak megfelel. És még az látszik, hogy még itt. Ezt a Szájlit, aki először úgy nézett ki, mintha macska lett volna, esküszöm. Ezt is zavarja a másiknak a közelsége, meg szerintem a liftnek a közelsége is. Egy ilyen recycling center, az biztos, hogy el fog ide férni. Most már nincsenek anyagi problémáink egyáltalán, ami azért jó, mert már mindent is lehet építeni, és az egyetlen egy dolog, amit ők akarnak, az egy közepes méretű Candace. Sok esetben egyébként arra rájöttem, hogy még a billentyűzettel könnyebb is navigálni, bár az egérrel sem nehéz, csak nem jobb gombbal kell, hanem bal gombbal, de a billentyűzettel a szokásos AWSD, általában ugye ez szokott lenni a standard, azzal is könnyedén meg lehet ezt tenni. Middle Candace, mondjuk ide, és akkor itt pedig mellette dekoráció, sőt akár zajvédő helyiség is lehet. Mind a két oldalról nyugodtan. Mi bajunk lehet. A többi pedig magától ki fog oldódni előbb-utóbb.
némi vízhiány. Ide a föld alá mehet is. Ezt az express liftet szerintem egyen még ki lehet terjeszteni. És akkor az, hogy több embert tudjunk ide vonzani, az elsősorban az attrakciókon fog múlni. Új attrakciónk most nincsen, mert az nem a csillagtól függ, hanem a szinttől. 26. szinten lesz majd a mozi, 31. szinten pedig az állatkert. Igen, a toronyházon belül majd állatkertet is lehet építeni. Bár ahogy ezek a lakók viselkednek, néha az is egy nagy állatkert. Közben egyébként, hogyha rákattintunk a különböző helyiségekre, illetve lépcsőkre, mozgó lépcsőkre, akkor mutatja is, hogy hányan használták. Például ma ezt a mozgó lépcsőt 19 ember használta eddig. Itt ez azt fogja mutatni, hogy túlságosan zsúfolt a lift, úgyhogy itt valamit ki kéne találni, de az jó kérdés, hogy mit? Vajon ide fér még egy express lift? Persze, hogy nem. Akkor ez marad így, viszont akkor a 23. szint után már szálljatok át egy másik liftbe. Vagy még azt lehetne megpróbálni, hogy esetleg átalakítani kétszeres nagyságúra ezt a nagy liftet. Csak akkor az is kell, hogy ki kell pöckölni ezeket a lépcsőket. Mert ugye a kettő az egymással nincsen pariban. Amit neki az a baja, hogy nincsen elég nagy távolság a kettő között. És ide sem engedi. Na jó, hát akkor ez nem így lesz. Akkor ez Viszmajor. Ami azt fogja jelenteni, hogy akkor, hogy azért nyerjünk vele valamennyit. Kicseréljük a liftet express liftre, méghozzá kétszeres express liftre. Ezeket sajnos csak így egyenként lehet fölhúzni. Nem mellesleg igen drágák is. Akkor ez most indul a harmadik, második, első, és akkor tudjátok, mint az elsőre meg már föl tudtok mászni. Ez a nagy big lift pedig akkor csak idáig fog tudni jönni, nem baj, ti is kaptok egy mozgó lépcsőt, ahova elfér. Persze nem fér el sehova, csak ide. Így most akkor azért valahogy megoldottuk ezt a problémát. Ez a nagy lift, ez csak a parkoló szintig fog jönni, már a földszintre sem, de a földszintre föl tudnak sétálni. Ez nem fog nekik akkora stresszt okozni, mert a mozgó lépcsőn való gyaloglás, nem is gyaloglás, hogy csak állni kell, az kevés stresszel fog járni. Legyen ez, kevesebb idő alatt fogják megalkotni a hotelszobákat. És így viszont már, hogy kétszeres a lift kapacitása, valamint sokkal gyorsabb, megoldódott az a probléma is, hogy túlzsúfolt a lift. Nézzünk még túlzsúfolt liftet, hát ha valahol még van. Persze az a jó, hogyha nincsen. Ezt hozzá kell tenni. Viszont ez tényleg egy olyan dolog, hogy ebben a játékban nem feltétlenül az a jó, hogyha minél hosszabb lifteket építesz, hanem van, hogy a rövidebbekkel jobb eredményt tudsz elérni. Jöhetnek még parkolók, ebből nem kevés kell, mert el kéne érni az 1210 parkoló autót. Itt, ahol ki van szolgálva lifttel, oda nyugodtan mehet is a parkoló. Hopp, ott megcsúszott a kezem, nem baj, majd valami dekorációt oda teszünk, és ide a lift. És még pár szint és elérjük a metrót. 28. szinten már lehet metró állomást is építeni. Az elég jól néz ki, és elég sok embert is fog jelenteni. Építkezzünk fölfele, a 32. szintig, mint ilyen kis ikertorony.
Még itt van a tetején a toronydaru is, még egy szintet ráhúzok, és akkor egységesen a 33. szintig vagyunk. Itt ugye, ha jól látom, üzletek és attrakciók vannak, itt pedig viszont apartmanok. Ezeknek az apartmanoknak simán el fog férni egy erkély, és akkor rögtön többért tudjuk ezeket kiadni. Itt pedig lehet még hidat is építeni. Igen, minden második szinten van egy ilyen összekötő híd. Jöhet följebb a lift. Ez a rész itt abból a szempontból hálás, hogy ezt a kétszeres express liftet csak az apartmanok fogják használni, és egyébként majd lehet ilyen rooftop teraszt is építeni. Most így próbaképpen építenék egy ilyen kis tetőterasz, de azért ezzel vigyázni kell, mert hogy a liftnek akkor lehet, hogy rögtön el is vágtam az útját, na mindjárt megnézzük. Ha fölépül a 24. szint, nem még föl tud menni. Jó, akkor kicsit itt vékonyítjuk az épületet, és akkor lesz nekik egy ilyen kis tetőterasszuk, ahova ki tudnak ülni. 100%-kal csökkenteni fogja az ide látogatók stressz szintjét, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag teljesen megnyugszanak. Én legalábbis ezt így tudom értelmezni. Ez jó, mert akkor ezeket még lehetne építeni, csak úgy lehet építeni, hogy már meglevő épületnek a tetejére. Próbáljuk meg ide a szállodának a tetejére. Engedi-e? Bizony, hogy engedi. Ez nagyon jó. Mondjuk úgy idáig, és akkor még ide is be lehet építkezni, de szépen föl tudtok menni mozgó lépcsővel, itt meg folytatom akkor majd a szállodát. Amit arra igény mutatkozik, mert jelen pillanatban még nem vették ki az összes szállodai szobát sem, plusz ez itt még mocskos, tessék kitakarítani. Kell egy új szekus szoba, hozzá gyanítom, hogy az épületnek ezen a részén nincsen, 13. szintre jöhet, sikerült kioldani a mozit, és a mozi is kétszintes ám, én ide föl építeném ezt a 26. 27. szintre. Ide már semmit nem tudunk építeni, vagy majd azt mondom, hogy ha eltörölném ezeket a napelemeket, akkor lehetséges lenne. Most egyelőre ide építettem meg ezt, a szintlépéssel egy újabb képességet tudunk kioldani, ez például nagyon jó, 3%-kal csökkenti a fenntartási költségeket, közben lépdelünk a 2 millió pénz felé. Csináljunk még attrakciókat, illetve bárokat is, szerintem nyugodtan elfér még egy pizzéria, egy kínai büfé, egy jégkrémes, egy kávézó, és a jó öreg Mad Burger is. Elég nagy már ez a torony, és még a rendelkezésünkre álló hely harmadát sem építettük be. No pláne, ennek a játéknak azért az egy nagy előnye, hogy nem eszi a gépedet. Tehát ez a kis rajzfilmszerű megjelenés, ez kellemes, de pont arra jó, hogy ne okozzon problémákat a futás során. Az az ötletem támad, hogy építsük meg ilyen 5-ös egységekben. Ezt próbálnám szimmetrikusan. Várjunk, hogyha 6-ot építek, meg itt is 6-ot, akkor pont 4-4 marad ki, akkor így lesz, és akkor most fölfele terjeszkedünk, hát szerintem simán a 40-ig fölépíthetjük. Ki is oldottuk vele a Steam Achievement-et, közben az egeret meg alig bírom görgetni, de akkor ez szándékosan ilyen 3 osztatú lesz, csak el ne roncsam, úgyhogy azután akár már majd megint egyesülhet, bár ez majd egy jó kérdés, hogy hogyan, de most jó ez a 3-as egység. Még egy étterem az nem ártana, sőt, szerintem nyugodtan ide, ahova elfér, mondjuk jöhet egy konditerem, egy művészeti galéria, a diszkót azt egyen följebb tenném inkább, hogy ne zavarja őket. Ó, nagyon jó, és itt tovább is lehet ezeket építeni. Ez pedig egy sima lift, de csinálunk egy express liftet is, ami innét fog a
26-ról indulni. 27. szintet elértük, és a nagy apartmanok ezáltal elérhetőek, és még egy express lift, amely szintén a 26. szintről indul. Így akkor majd meg lehet őket osztani. Kérdés, hogy a bridge-ek, a hidak elférnek-e közöttük, de szerintem nem lesz ezzel gond. Mondjuk így 3 ide be is lőttem. Nézzünk egy nagy apartmant, hogy néz ki a nagy apartman. Ez már egészen el tud terjeszkedni. Mondjuk berakok ide a 23., 24. és 25. szintre egyet. Még amire gondolnom kell, az a szemétledobó minden emeleten. Az nyugodtan kerülhet ide a diszkó mellé. Nem túlságosan illusztris, de annál hasznosabb. 24, 25, 26 tűzszakasz, és ide pedig szerintem a zajvédő rész az már nem fog elférni, mert ez egy picivel nagyobb, úgyhogy egyébként a biztonsági kamera sem, de azt majd megoldjuk valahogy. Viszont akkor a dekoráció az igen. Ilyen kis lámpák. És itt én nem is erőltetném, hogy hidat képezzünk, mert a nagy átjárkálás csak zavarná őket, úgyhogy a legközelebbi híd itt a 26. szinten lesz. 28. szinttel pedig növeljük meg az újrahasznosító központnak a hatótávolságát. Megint kell nekik egy security szoba. Ide a diszkó fölé jó lesz, és még egyet ki lehet oldani, mert hogy a 27. szinttel is kaptunk egyet, csak ott elfelejtettem ezt megtenni. Minden egyes felvonó sebessége 5%-kal növekszik. Na, ez egy hasznos dolog. És kéne nekem még attrakció, hogy el tudjuk érni ezt az 1100-as létszámot, ebben pedig nagy segítségünkre lesz a metróállomás. A metróállomást az ide lehet majd megépíteni a metró szintre, tehát akkor ez azt jelenti, hogy először is lejjebb kell terjeszkedni egészen a metró szintig, és ugyanez érvényes a liftre is, és most jöhet ide a metróállomás, mert akkor itt fognak tudni bejönni az emberkék. Itt még simán el fog férni 2 darab maintenance room is, a parkolókról meg nem is beszélve. Egészen 8. szintig, -8. szintig lehet építeni ezt a felhőkarcolót lefele, és a 8.-9. szint már a metrónak a helye. Újrahasznosító központ sem ártana, sőt lehet, hogy meg kéne itt csinálni a trash részt is. Az a baj, hogy annyi mindent rendeltünk el építeni, hogy mire ezek mind fölépülnek, beleértve a metrót is, az elég sokára lesz meg. Nem is kevésbe kerül egyébként a metróállomás, mert 200 000 pénz, viszont abból a szempontból nagyon jó lenne, hogyha ez megvalósulna, hogy sok-sok új embert jelentene. Itt fogadjunk, hogy azért nem tudok építeni, mert valahol ott a lépcső, pedig ez csak egy ilyen kicsi. Na most kezdték el építeni a metróállomást, és így néz ki teljes pompájában, itt megáll a metró, és akkor ki tudnak szállni az utasok, és ez is fogja növelni a látogatóknak a számát. Aztán ebből pedig annyit lehet építeni, amennyit akarsz. Tehát ennyire pozitív értelemben igazságtalan a játék, hogy annyiszor áll meg a metró a toronynál, ahányszor szeretnéd, bár azt hiszem, hogy itt is van egy bizonyos mértékű távolság, amit kell tartani a 2 metróállomás között. Na most az nagyon fontos lenne viszont, mivel ez nagyobb mennyiségű embert fog bevonzani, hogy elegendő lift legyen. Valamilyen fertőzés terjedt el, már jönnek is a vegyvédelmi szakemberek, hogy ezt kipucolják. Igazából ezzel ellen sok mindent nem lehet tenni, meg kell várni, amíg elhárítják a problémát. Arra nagyon jó volt, hogy teljesen kiürüljön az épület, apartmanok, valami miatt a kicsiket részesíti előnyben. Nézzük, mit csinálnak ezek a sárga ruhás bácsik. Ignatius, Peters megy a Mad Burgerbe. Itt meg bankot akarnak. Van nekik bankjuk, csak most éppen renoválják.
akkor azt várjátok meg. Különben, ha akarnánk, akkor el is lehetne nevezni a bankot Bank of Bankruptcy-nak. Ki akarna egy olyan bankba pénzt tenni, amit csődbanknak neveznek, viszont rengeteg pénzt költenek, az látszik. Most már elhárították a veszélyt, de nagyszerűen megsomta a mai napra a látogatottságot, úgyhogy jó, hogyha az alap 600-at elérjük. Szerintem megpróbálok még egy metróállomást létrehozni, mondjuk úgy itt. És akkor az lenne a koncepció, igen, ezt így végig be lehet akkor építeni, hogy itt lejönne a lift, ez a kétszeres lift, egészen idáig a 8-ig, és ide még kapnak egy metróállomást. Ott is van. És ide meg majd be lehet építkezni parkolókkal, de ennek olyan nagyon nagy jelentősége nincsen most még. Most ez már szépen alakul, mert már most ebédidőben több mint 600-an vagyunk. Lehet ezt fölfele pörgetni. De valószínűleg, hogy úgyis el kell érnünk a 31. szintet, illetve az állatkertet ahhoz, hogy meglegyen ez az 1100. Így van összerakva a játék. 2%-kal kevesebb lesz a felújítási költség. Suite, az elegáns hotelszobát is ki lehet oldani a 30. szinttel. Ez pedig azért jó, mert hogy sokkal kevesebb zajt fognak okozni a különböző attrakciók. Azt nem mondja, hogy mennyivel kevesebbet, de kevesebbet. És akkor ez a csúcs hotelszoba a legjobb. Akkor itt mindenképpen úgy építjük, hogy legyen benne dekoráció is, meg minden egyéb. 2 oszloppal ezt levédjük, meg jöhet ilyen szépség. És itt fönt pedig itt van ez a tetőterasz, úgyhogy akkor ide is tudnak látogatást tenni. Megint egy biztonsági szoba. Gyanítom, ezekről én megfeledkeztem, de azt már nem tudom, hogy hol volt, meg hol nem volt, akkor legyen ide a 25. De most jutott eszembe, lehetett volna a 26. szintre is rakni. Mindegy. Akkor már ez itt ne legyen olyan üresen, közepes méretű Candace még odafér. Ide pedig egy ilyen kis várakozó szoba. És még mindig baj nekik, hogy túlságosan nagy a zaj. Megőrülök veletek. Jó, hát ők már nagyon kényesek a mindenre is. Úgyhogy akkor kaptok ide egy ilyen zajvédő cuccot, meg te is. És akkor hát, ha elégedett lesz. Egyébként annyival nem is fizet többet. Itt már single roomokat nem is építettem föl, bár itt még van a maradéka. Inkább a single room és a double room közötti különbség a nagy, mert single room 2,20-at fizet, double room majdnem a 3-szorosát, 6,38-at, és a suite az már 7,15-öt, bár mondjuk ezt lehetne 8,93-ra növelni, de akkor sem akkora a különbség, mint mondjuk az egy szoba meg a 2 szoba között, pedig ez a suite, ez az elit lakosztálynak számít. És itt van ilyen kis minimap, ahol lehet látni, hogy mekkora a mi tornyunk, illetve hogy hogyan vannak a felvonók. Ki lehet listázni az összes mozgó lépcsőt, illetve liftet, illetve az összes szobát is. De ami nekem kéne, most ő azt kérte, hogy legyen egy tűzoltórendszer. Aha, igen, azért, mert hogy itt a 20. szint fölött nincsen. Jó, akkor nagyon jó, akkor ide gyere a 26. szintre, és ezt nagyon gyorsan építsétek meg lehetőleg. Közben viszont akkor tovább kéne építeni az express liftet, amit itt nem lehet. Ó, ne mondja, tökön szúrom magam. Szerintem azért nem, mert itt van nekik ez az erkély. Hát akkor tudlak sajnálni. Ja nem, a lobby top-up van itt, és azt nem tetszik neki, csak az a baj, hogy akkor ezt is le kell rombolni,
És akkor most lehet beépíteni, de még mindig nem, csak úgy, hogyha ide rendesen beteszem az emeletet. Így már jó lesz. És nekik pedig orvosi központ is kell, illetve ez a shelter is, mert mind a kettő ide. Lifttel ellátott, úgyhogy akkor abból nem lesz probléma. Igen, erre a tűzvédelmi rendszerre érdemes áldozni, mert különben leéghet az épület. Mondjuk eddig szerencsém volt, vagy mindig észrevettem az eddigi játékok során, hogy mikor kell ilyet építeni, meg a játék maga is jelzi, de azért elég nagy tüzek tudnak lenni. Megpróbáljuk ezeket a kicsi irodákat úgy lerakni, hogy legalább egy távolság legyen közöttük, de lehet, hogy így is panaszkodni fognak a zaj miatt. Ami engem idegesít, hogy nem növekszik a lakosság, pedig már 2 darab metró van, viszont lehet, hogy a lifteket még ki kéne terjeszteni. És akkor innentől kezdve már 3 lifttel tudnak fölmenni. Ez vicces, hogy itt elkezdtek így lézengeni, ezt úgy nagyon nem kellett volna. De tudjátok mit? Akkor az lesz, hogy ide jöhetnek sorban parkolók. Sajnos ezeket nem lehet húzni, akkor legalább legyen valami keresnivalótok itt. A kérdés az az, hogy lehet-e üzleteket építeni ide, de úgy látom, hogy ez működik egyébként, hogy akár ide a 8. szintre a metróállomás közelébe is építsünk mélyen a föld alá üzleteket. Az más kérdés, hogy ki mennyire szeret mondjuk a -7-en dolgozni. Lakóépületet viszont nem lehet építeni a föld alá. A föld alatt már végképpen nem szeret senki sem lakni, még hogyha lehet, hogy a jövőben erre is kényszerülünk majd. Közepes méretű apartmant szeretnének, talán itt nem fogják egymást zavarni. Van itt egy ilyen konferencia szoba mellette, de talán az nem akkora para. És még 2 közepes méretű apartman kell nekik. Akkor most már ez is a 17. szintig ér. Mindjárt meg lesz ez a parkolós küldetés is. Még mindig problémájuk van ezzel, hogy sokat kell várni a liftre. Nem baj, kaptok ilyen mozgó lépcsőket. Ezeket tulajdonképpen végig lehet építeni. Csak így, meg a rezidentáloknak lesz azzal problémájuk, hogy zajos. Na, ez itt például eléggé para. Itt például nagyon fölgyűltek. Bár ezt nem tudom, hogy egyébként ők most a művészeti galériába mentek be, vagy simán csak várnak a liftre. Menjetek arrébb és menjetek lefele. Akkor még végigépítem ezt is. Ki lehet egyébként cserélni a régi lépcsőket mozgó lépcsőre, ez egy nagyon hasznos funkciója a játéknak, egyszerűen csak oda kell kattintani, és magától kicseréli, a régit lerombolja, ezen a fokozaton visszakapjuk teljes egészében a pénzünket, és fölépíti helyébe az újat, tehát így akkor nem 1000-be fog kerülni a mozgó lépcső, hanem csak 250-be. Itt persze új mozgó lépcsőket építek, úgyhogy ez egy másik történet, itt valóban ennyibe fog kerülni. Még akarnak egy elegáns hotelszobát, az itt van az új épületben, tehát mondjuk ide jöhet. Ezzel is meg vagyunk, illetve mosdót is szeretnének, ami úgy tűnik, hogy egyrésztől kelleni fog ide a nagyon alsó szintekre is, másrésztről pedig már majd ide is. Eléggé föl kell majd mászni a 33-ra a budi miatt, de majd megoldjátok, gyerekek. Úgy az a probléma, hogy azáltal, hogy elégedetlenek, és egyszerűen nem lehet nekik elegendő liftet építeni, bár itt ezt még ki lehet terjeszteni, legalább a diszkó szintig, azáltal nem is jönnek annyian, mint én azt szeretném.
31. szint, igazából teljesen mindegy, hogy melyiket választjuk. Pénzre most annyira nincsen szükségünk, de az, hogy a különböző kiszolgáló létesítmények előbb legyenek meg, az fontos lehet. És akkor jöjjön az állatkert, itt az állatkert, ez is egy ilyen 2 emeletes történet. Én szerintem azt ide az új részre építeném. Méghozzá ide a konferencia szoba fölé. 17. és 18. szintre. Egy ilyen beltéri állatkert, nem is tudom, hogy ilyesmi létezik-e az életben, de nyilván valami azért van, ha csak a Campónának az óceáriumára gondolunk, amit anyukám előszeretettel nevez cápáriumnak. Mondjuk egyszer, hogyha voltam benne, pedig sokáig ott laktam vele szemben. Annyi elég is volt. De most azt láttam, hogy rendre nagyon nagy sorok szoktak állni. Mindjárt elérjük a 32. szintet, ami alapvetően jó, ami viszont nem jó, hogy nincsen nagyon emberünk. Ezt itt kisajátítjuk. És ezzel akkor minden épület helyett megvettünk, plusz elértük a 32. szintet, jöhet egy kis bónusz a bérleti díjakra, valamint a luxus étterem is elérhetővé vált, sőt, azóta már itt a német étterem is. Akkor először jöjjön egy német étterem, ide a 18-ra, és most én azon is gondolkodtam, hogy talán a luxus éttermet lehetne ide a szállodához tenni. Na, most pörögjön fölfele ez a dolog, jó lenne, de minden esetre olyan helyre kéne, ahol nagy a forgalom. Itt ezt az express liftet még egyel ki tudjuk terjeszteni. Ide én már semmit nem tennék, mert hát ez csak a nagy halál kategória. Annyian vannak a különböző attrakciók miatt, hogyha még valamit oda teszek, akkor már teljesen be fog dugulni a forgalom. Közben fölépült itt a mi kis csinos állatkertünk, van benne oroszlán, zebra, illetve elefánt is. És itt a luxus étterem, amely szerintem meg mehet az állatkert fölé simán. Rendszeresen 600 fölött vagyunk, de sajnos még a 700-at sem érjük el, már pedig ugye 1101 idejű látogató kéne, ezt valahogy föl kéne boostolni. Lehet, hogy az lesz a megoldás, hogy akkor itt létrehozunk még egy épületet, csak szép szerényen 10-ig fölépítkezünk, és én most azt gondolom, hogy talán nem is az lenne a lényeg, hogy üzletből legyen több, hanem akkor legyen apartmanból több. Mert ők akkor úgyis állandó lakosoknak számítanak, és ők benne vannak a látogatói létszámba is, legalábbis úgy tudom. Nézzük a lifteket. Szerintem nem fogok finomkodni. 3 darab 2-szeres express lift. Meg majd lesz 3-szoros lift is, de ahhoz minimum 4. szintet kell elérni, tehát a 4 csillagos minősítést. Ez jó, hogy a különböző küldetések végrehajtásával fokozatosan kapjuk a pénzeket. Ez azért tud segíteni. Most azt mondja, hogy neki hotelszoba kéne, azt meg is oldjuk már is. Méghozzá lehetőleg egyszerűbb. Jó, egy távolságot tartok köztük, de azért nem tolom túl, mert ezek nem túl sokat fizetnek. És akkor mindent, amit látunk, jöhet. Egymás fölé a Candace-ök, a Small Candace is, nagy apartman is, és egy pillanatra most akkor megállunk,
csak hogy ne fussunk ki a pénzből. Most itt akkor az az ötletem támad, hogy majd minden 4. szinten csinálok ilyen kis hidat, de hát kell vele melózni, az látszik. Nézem, esetleg még egy 3. metróállomás beleférne a büdzsébe. Csak előbb a lifteket megépíteném. Utánunk az özönvíz. És 500 000 alá már nem szeretnék menni. Közepes méretű sapokat szeretnének. Megpróbálom ide lerakni. A metróállomás környékére. Mivel itt elég sokan járkálnak át, ez lehet, hogy pont jó is lesz. Annyi, hogy akkor ilyenfajta kiszolgáló épületek is kellenek. Ezeket viszonylag most gyorsan fölépítették. Hát persze meg közel voltak. Az más kérdés, hogy még nem sikerült kiadni. Aha, mert hogy 13%-kal kevésbé vonzó a hely, amiatt, mert a föld alatt van. Jó, akkor annyi lesz, hogy lecsökkentjük neki a bérleti díját. Ezt már itt kiadták, csak nincsen arra lehetőség, hogy tudjanak valahol enni, illetve a security is hiányzik. Szekust megoldjuk, és az, hogy tudjanak enni, az pedig akkor ide egy hamburgeres, és nem költöm tovább a pénzt, mert tönkre megyek. Mondjuk mindjárt bejön ebből az attrakcióból származó bevétel. 33. szinttel elérhetővé vált a múzeum. Ez jöhet. A kiszolgáló létesítmények jelentősen kevesebb koszt fognak csinálni. A múzeum pedig szintén egy 2 emeletes, most már úgy tűnik, hogy rámentünk ezekre a 2 emeletes épületekre. Szerintem jöhet ez ide a luxus restaurant mellé, bár ugye itt ezzel az a probléma, hogy minthogyha ezt nem tudták volna rendesen kiadni, de lehet, hogy azért is, mert hogy itt van mellette a német étterem is, ahol lehet enni a jó müncheni kolbászt, müncheni uborkával. Mondjuk sokan nem szeretik ezt a fehér kolbászt, én amiért oda vagyok, az a mustár, mert az ilyen finom édes pont nekem találták ki. 19. és 20-ra fölépítettem a múzeumot, és még mindig nem vagyunk elegen, és még mindig olyan messze vagyunk a céltól, de a küldetések azok legalább teljesülnek. És még elég sok attrakció van, amit ki lehet oldani. Itt lehet látni mellette levő számból, hogy hányat lehet abból az adott attrakcióból megépíteni. Mondjuk már könyvtár is régen volt, úgyhogy az is jöhet egy. És rendszeresen most már egy-egy küldetés teljesítéséért több mint 100, de inkább 200 000 pénzt kapunk. És megnézem, hogy ezzel az Express Lift-tel lehet-e még valamit csinálni. Úgy látom, hogy ki lehet terjeszteni egészen a -8-ig. Kicsit könnyítsük meg az életüket. Végre elkezdtek jönni a látogatók is. Ezen a szinten már nagyon gyorsan kell építkezni. Lehet is, de kell is nagyon gyorsan terjeszkedni, hogyha eredményt szeretnénk elérni. Már 190 000 kaptunk azért, hogy 34. szintre fölugrottunk. Na, most ez kell. 5%-kal kevesebb stressz fog generálni az, hogy lépcsőznek a látogatók, de az is, hogyha hosszan kell várniuk a felvonókra.
Ezek az apartmanok elég jól el vannak, bár itt ezeknek már túlságosan zajos a dolog. Megpróbáljuk akkor, hogy mellé kapnak egy zajvédőt, hogy úgy, hogy fognak viselkedni, sőt, akár ezt két oldalról is be lehet védeni. És akkor most jöhet a medium apartman. A 34. szinttel pedig a nagy irodák érhetőek el. Meg lehetne próbálni innét a 8. szinttől kezdve irodát is építeni, csak ugye ezeknek meg egyéb követelményeik vannak, bár úgy láttam, hogy mind a szerver, mind pedig a konferencia szoba az teljesül, mert szintenként csak egy kell, hogy legyen, akármennyire nagy is az épület. Majd oda sétálnak. Ez a kis kattogás, ez azt jelzi, amikor valaki valamivel elégedetlen. Minél több ilyen kattogás van, értelemszerűen annál rosszabb a dolog. Itt például nagyon nem szeretik a rendszert, és ez 22. szintig tudom kiterjeszteni. Még egy pár apartman jöhet, abban nem 2 fillér, mert mindegyik 60 000-be kerül. Itt az új részen viszont teljesen elégedettek a liftekkel. Kioldottuk az uszodát 35. szinttel, 200 000-be kerül, föld alá se lehet építeni, csak a föld fölé, de akkor már olyan helyre építeném, ahol sokan vannak. Azt nézem, hogy itt nagyon panaszkodnak a zajhatás miatt, úgyhogy akkor ezt itt kipöckölöm, ezt pedig csak úgy lehet, hogyha megveszem, és akkor tudom megszüntetni. És e helyébe fog most bemenni akkor az uszoda. Én központi részre szeretném ide. Még egy ilyen bár is elfér. Na, milyen kis csini. Mondjuk ez kb. Csak egy nagy medence, de az se rossz. Itt, ahol már nagyon panaszkodnak a zajhatás miatt a lakók, azokat ki kell pöckölni. Megint kicsi üzleteket szeretnének. Az a baj, hogy itt akármennyire olcsón adom, akkor sem hajlandóak ide a föld alá menni. Nem baj, akkor megpróbálkozok a kisebbekkel. Gyorsabban fognak megépülni az egyes attrakciók. És ez ma jó lesz, minden egyes liftnek a kapacitását eggyel meg lehet növelni. A 36. szinten. Most itt mind beépítem, aztán majd meglátjuk, hogy mennyien fogják használni. És addig építettem a parkolókat, míg áramhiány nem keletkezett. Ide mondjuk elfér 3 napelem, és akkor ez a torony itt 28. szinten befejezte a pályafutását. Ennél nagyobb áramtermelő az nem is lesz a játékban. Most már rendszeresen 800 fölött vagyunk, úgy tűnik, hogy ez a rengeteg parkoló hely, ez meghozta a hatását. Nagyon szép. Szerintem ma elérjük a 900-at is, de talán még az 1000-et is. Akkor építem tovább a parkolóhelyeket. 36. szintet mindjárt úgyis elérjük. Úgy tűnik, hogy szívesebben jönnek ide kocsival, mint metróval. 36. szintet elértük, amellyel pedig a csillagvizsgálót lehet megépíteni, és nagyon gyorsan ezt, hogy eggyel nagyobb legyen minden liftnek a kapacitása.
Így most már a sima liftek 7-et bírnak elvinni, az expresszek 6-ot, a nagy liftek pedig 12-t, ami azt jelenti, hogy ha kétszeres nagy lifttel számolunk, annak már 24-es a kapacitása, az egyáltalán nem rossz. A csillagvizsgálót pedig valami magasabb helyre kéne megépíteni. Könnyen lehet, hogy ide a luxus restauránt fölé. De szépen néz ki. Hogy építsem ide nagyon magasra? De jobbnak érezném, hogyha itt ilyen nagyon magasan lenne. Csak akkor a liftet is ki kell terjeszteni, és föl tud menni ide a 34-ig, de ez itt olyan csúnya. Nem tetszik. Úgyhogy a 33-ig mehetsz föl, és onnét már mozgó lépcsőzetek, sőt a 32-ig, és onnét már mozgó lépcsőztök, hogy ez így érvényesülni tudjon. Ilyen kis szép. Megint sikerült egy olyan pályát kiválasztanom. Ez úgy tűnik, hogy már City Skylines-os átok, ahol állandóan esik az eső. Mert ott volt Port Shadow városában az első város, amiből videó is készült, méghozzá egy 27 részes videó. Ott volt az, hogy olyan város sikerült kiválasztanom, ahol állandóan esik az eső. Színház az egész világ, és színész benne minden férfi és nő, és pont ide el is fog férni? Igen. 27.-28. szintre. Itt, hogyha ezt bepipáljuk, akkor lehet azt mondani, hogy részesítse előnyben az adott helyiség építését. Akkor mellé viszont teszek be egy kis díszt. És lehet, bár a pénz szempontjából komoly jelentősége nincsen, de hogy egy ilyen erkét is oda csapatok nekik. Elég komoly pénzeket költenek egyébként az obszervatóriumba. Jó, a mai nap az 1000-es az már simán meg lesz, ha ügyesek vagyunk, akkor pedig az 1100 is. Az a vicces, hogy még mindig túl hangos nekik, pedig ott van mellettük a zajvédőfal. Úgy tűnik, hogy akkor a liftet azt nem szeretik, hogyha közelbe van. Végén nem lett meg az 1000-es, de azért nem, az eső elmosta. Nagyon nyomatja a játék ezeket a parkolós küldetéseket. Akkor építsünk még parkolókat. Itt meg aztán ezt így is lehet húzni. Sajnos a parkolókat nem ilyen gyorsan, de építek nektek ide egy külön liftet. Nem mondanám, hogy felvet minket a pénz, de mondjuk azért nem, mert állandóan építkezek. Építkezési kényszerben vagyok. 140 napja raktuk le a toronynak az alapkövét. Ennek alkalmából pedig kaptunk 70 000 bónuszt. Így akkor most már ide is beépültek a parkolók, és tűzijáték természetesen este a leglátványosabb. Nagyobb hatótávolsága lesz a karbantartásnak, illetve mindenfajta ilyen karbantartó szobának. Hű, mennyi parkoló! Akkor itt már ne legyen foghíjas. Tessék, oda egy pajzs. Most esélyes, hogy meg lesz az 1100. Legalábbis nagyon közel vagyunk hozzá. Gyerünk, gyerünk. Tűnik még egy napot rá kell húzni. De ha már az eső miatt is ennyien jöttek, akkor hogyha napsütés lesz, akkor még jobb lesz ez a helyzet. És annyian vannak a toronyban, hogy már reggel se lesz kevesebb a látogatottság, mint 900. Ez mindenképpen egy jó ómen. 38. szinttel
pedig a banket helyiség érhető el. Csökkentsük a zajhatást, az mindenképpen jó. És akkor most már elvileg csak meg kell várni, hogy bepörögjön 1100-ra. Nyaldossuk. És most sikerült. A 4 csillagos minősítéssel elérhetőek a 3-szoros kapacitású liftek, illetve a helikopter leszálló pálya, és akkor már csak egyetlen egy minősítést kell elérni, az 1600-as látogatói számot, valamint a 800 presztist, ez előbbi már meg is van. Akkor én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, legközelebb pedig pénteki nap találkozunk az Age of Mythology Retold következő részében, valamint szombaton a reszombati tartalomban. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!